Csíkszentsimon egy egyedülálló település, hiszen országszinten a legtöbb fehér gólya fészkel itt, igaz? Így van, jelen pillanatban is 70 gólyafészek van a községünkben, Csíkszentsimonban. Minden évben azért azt vesszük észre, azt látjuk, hogy a régi gólyafészkek mellé még akadnak újak is, tehát hogy új párok is jelennek meg és raknak fészket, és próbáljuk úgymond segíteni önkormányzatként is a gólyákat abban, ugye főleg villanyoztopokra próbálják ezeket a fészkeket rakni, és az önkormányzat szerez be különböző ilyen gólyatartókat, amit a villanyvállalatnak a szakemberei szerelnek fel. Jelen pillanatban ugye 70 körüli gólyafészeknél tartunk, az első gólyák megérkeznek már márciusban, és úgy augusztus végén szoktak ugye elmenni. Azt kell tudni, hogy amúgy a gólyák azért mi is úgy nőttünk fel, hogy ma ismertük, és ma együtt élnek a helyiek a gólyával. Ezeknek a pozitív és negatív hozadékával ismert azért, azt is el kell mondjuk, hogy azoknak a házán, vagy a kéményén van a gólyafészek, vagy éppen a háza előtt van a villanyoztop, és azon van a nagy gólyafészek, azért okoznak kellemetlenséget is. A településünk a déli része azért egy ilyen vizenyősebb, láposabb terület, és elég sok táplálnivalót és táplálkoznivalót találnak itt a gólyák, és ilyen szempontból ugye közel van a táplálék, közel van az olt, és azért elég sok gólyapár honostolt itt meg a településünkön. Egyes párok évről évre visszatérnek, de folyamatosan költöznek be új madarak is a faluba. Milyen ezeknek a gólyáknak itt a viselkedésük? Mennyire vannak hozzászokva az emberek jelenlétéhez? Mennyire félnek tőlük? Én azt gondolom, hogy a gólyák nem félnek az embertől, ahogy az ember sem fél a gólyától, tehát hogy együtt élünk ezzel a madárfajjal, és az, hogy a gólyák a fészküket az embereknek a házukra teszik, a csűrjükre teszik, a ház előtti osztopra, azt látjuk, és persze bizonyosan ez majd a madártani szakemberek el tudják mondani, hogy a gólyák szeretik az embernek a közelségét. Most úgy viccesen jelzem meg, hogy mondta egyik helyi lakó, hogy milyen lenne, hogyha a gólyák amúgy ennyien szeretik nálunk, és itt az olt mellett szeretik, és legtöbben ott talán a táplálékot, hogy akkor tegyünk poznákot az olt mellé. És ebben több helyi is mondta, hogy jó, de ezek az emberek és a lakóság és a lakó szeretik a gólyák, úgyhogy ilyen szempontból ugye azért van lakóvezetben is, mert a házakat, az ember közelségét a gólya szereti. Van példa arra, hogy a kis gólyák kiessenek a fészekből, vagy sérült gólyát kelljen ellátni? Legtöbb esetben akkor szokott megtörténni a baleset a gólyákkal, és amikor repülni tanulnak, és akkor esnek ki a fészekből. De erre már van egy jól bejáratott, úgymond mentő akciónk mindig, hogyha történik ilyen, hogy sérült gólyát találunk közösségből bárki, az mindig szokott értesíteni, azt megfogjuk, behozzuk. Van sok esetben, akik meg vannak gyűrűzve a gólyáknak a lábai, de gyűrű van rajta, és a szakemberek tudják, hogy az pontosan honnan jön, mit csinál. Persze fiatal gólyákra az még nem érvényes, de mindig behozzuk ide az önkormányzathoz, és mindig értesítsük azok a szakemberek, akik megfogják és elviszik úgymond a gólya neveldébe, a gólya kórházban. Általában Szentegyházára vagy Marosvásárhelyre kerülnek ezek a sérült gólyák. Ezek hatékonyan szoktuk ezeket a helyzeteket úgymond megoldani. A falu annyira szívügyének tekinti már a gólyákat, hogy a címerébe is belekerült, igaz? Így van, 2 éve fogadtuk el itt az önkormányzatnál a községnek az új címerét, és ugye a székely motívumok mellett a nap és a hold, a piros, a fekete, és ezt ugye átvágja, effektív a vízet próbáltuk megjeleníteni, hiszen a Csíkszentsimon egy vízlelő hely, az olt is itt folyik át, és az önkormányzat aztán egy olyan verzió volt, amelyben gondolkoztunk, hogy akkor mit lehet beletenni a címerbe, és egyöntetően mindenki a gólyát jelölte meg, hogy az kapjon helyet a címerbe, hiszen az országban ugye a legtöbb gólyapár itt van, a legtöbb gólyafészek, egyik legtöbb gólyafészek az itt található, tehát ilyen szempontból, és az a múltra is visszavezethető, tehát hogy a gólyák azok nem ma jöttek, hiszen több 10-20-100 éve élnek itt a településünkön, és akkor szimbólumként jelenítsük meg a címerünkben is
a gólyát, és azért itt helyet kapott a Csíkszentsimon község címerében a gólya, tehát én azt gondolom, hogy ilyen szempontból az is bizonyítja, hogy azért a községünkben az ember gólya, gólya-ember kapcsolat azért erős, habár néha ugye mint mindenben is vannak ezzel kapcsolatban is kellemetlenségek, de én azt gondolom, hogy mindenki pozitívum, hogy az önkormányzat ilyen döntés hozott, hogy a gólya bekerült a címerben, és remélhetőleg, hogy még jó sokáig ott maradt, hiszen ez a címért nem egy évre, nem két évre, hanem hosszú távra terveztettük, és én hiszem azt, hogy a gólya egy olyan szimbóluma a községünknek, amit helyet kell találni, egy ilyen fontos pajzson, mint a községnek a címere. Ha jól tudom, akkor azért babona is kapcsolódik a gólyákhoz itt a környéken. Hát mi minden állathoz, minden madárfaj, a gólyához is kapcsolódnak különböző székely, babonák, és ugye a gólya az a pozitívumot, a babavárás jeleníti meg, a gólya, hogyha kelepel egyik háztartás, akkor kapuján, oszlopja előtt, akkor tudják, és most már az emberek felkapják a fejüket, hogy akkor itt van babaváró programra készülnek, ugye esetleg a fiatalok. Tehát ilyen tekintetben azt gondolom, hogy a babona jelleggel is a gólyának pozitív hatása van, hiszen a gólya az jót jelent.